Gősi Vali Csöndhozó városom című verse török tünde hangján. Pasztelsejemben ébred a város, könnyű hullámzás a hajnal melege. Sóhajos utcákon fénylő vén kövek jajonganak ma lépteink alatt. Kőhidak alatt bujkáló szelidült vizek találkoznak, suttognak sejtelmesen is, álmos boltívek, csillagéből nyúló kupolák, templomok, terek. Sikátor csendjében élni indulnak a gyűrött emberek. Napfény fut át a fáradt arcokon. Tört fénymosoly halk méla óhajon, születő sóhajok ajkukon. A város törődött pompája biztatón üzen, élni még, élni kell. És árkádos úton fényesült őskövek súgják, menni. Menni még, emberek! Én városom, biztató örök távlatom, áldást és kegyet hozó templomkövek. Szavakkal elmondani nem lehet, milyen hatalmas bennem a tisztelet, a féltés, a szeretet irántad ma is, mikor a világ fájdalmát dédelgetem. Könyörülj a bús ember szíveken, halld meg imám, erősít csöndesült hitem. A szelíd partokon jó eltűnődni még, ahol lábunkhoz érnek a folyók fölé lágyan lehajló hidak, mesélő éjlámpák, sejtelmes fényívek, ahol áldanak minden városlakót és idegeneket a templomok aranykeresztjén játszó csillagok, s mint égjelek beragyognak a türkiz és smaragd templom ablakon, át a homályban hallgató komorpat sorokon, ahol most szilánkosra tört áhítat honol. Ó, gyermeki ős hitek! Hadd maradjunk még közöttetek! Hadd lüktessen imára kulcsolt tenyerünkön még a vér! Hadd álljuk a város szentjeit és hőseit, míg a várfalon átderengő fényben őseink porán emlékezés lángja lobog át, és imák hangzanak. Teremjen végre béke, csönd megint a korhadó fejfák alatt. Uram, itt sóhajokat kellene hallanod, véres századok hódulat neszét, de az ősi halott negyed is néma most, és a nép, gyermek és öreg, hosszan elmereng a lét szomorú, könnyázott peremén, rettegve a végnek, a befejeződésnek, a földi számkivetettségnek, örömnek, mosolynak, alázatos szónak, mindennek, mi éltett, búcsúzó gyászos énekén. Rózsaszínű ma a pirkadat. Fénysávot vet a felhőkbe a csend város szerte, és valami halk zümmögés szólít, mintha üzenne. Ez a föld itt az életed, anyád, szerelmed, gyermeked, gyönyörű városod, mely arcot felemeli, hogy sóhajok közt is az égre néz, míg átviláglik léteden újra a fény. És dalolni kezdenek az ismerős vizek a fáradt szép hajnali csöndben.